a felfele ható turbulens áramlások, ezek de hol van ez a tó idesem? Hát van a Fertő-tó, és merre van még tó? Tehát Olaszországnak az alsó felső része, vagy Ausztria alsó része, vagy hol? Grác környékén? Ja, hát ez más. Tudom melyikre, Wörthersére van. Wörthersé. Az ott a határnál van. Vágd oda, keményen lesz a hozzá. Általában. Már itt is vagyunk. Meine Damen und Herren, herzlich willkommen in Wien. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Bandposition erreicht haben und auch das Anschnallzeichen erloschen ist. Im Namen von Niki und der gesamten heutigen Besatzung möchten wir uns nun recht